sajab väljas tuul, tuhiseb peagi, jõulud on jälle käes. Siiski midagi peale treeningu lihtne sõdurpoiss küll ei näe. Kapral komandab, seersant seletab, leitnantile jalgu jää. Ismét cserediákos utazásra került a sor, legelőször ellátogattunk a Jagala vízeséshez, ami egy 8 méter magas és 50 méter széles vízesés, és amikor ott voltunk, akkor éppen meg volt fagyva, és ezáltal be tudtunk menni a vízesés mögé konkrétan, ahol a jég kisebb barlangokat kreált, és ezután buszra szálltunk, és tovább mentünk egy erdőbe, ahol kicsit sétálgattunk, és kikapcsolódtunk a természetben. Ezután megérkeztünk Rákverébe, ami egy 15 000 fős kis település, ami 10 négyzetkilométeren fekszik. Sokat fejlődött az évek során, és túlélte befolyásokat is. 1220 körül építettek rajta kastélyt, majd 1508-tól Ferences kolostor alakult meg. Az első időszakban kivívott függetlenség során számos kiemelkedő épület épült, így például a régi bank épülete, a Rákvere gimnázium, a stadion és a színház is. Létrehoztak helyi piacot, újságot is, és talán ez a legkisebb város egész Európában, ahol színház működik. Ezután elindultunk Narva felé, az észt-orosz határhoz. Elvittek minket egy helyre, ahol megtanítottak minket kosarat készíteni, ami azóta is megvan nekem, majd este egy iskolába érkeztünk meg, aminek a tornatermében aludtunk az este folyamán, és jöttek helyi diákok is, akik abba az iskolába jártak, és velük csináltunk mindenféle programot, és velük játszottunk, és talán ez volt a legjobb utazás a cserediákokkal, hiszen amíg a többiek fönt játszottak a tornateremben, illetve táncoltak is, addig mi páran lementünk az étkezdébe, és kicsit megdésmáltuk a hűtőt, de persze utána fölmentünk, és közösen táncoltunk mi is a többiekkel. Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino, y en la jura de bandera del muchacho se la dio con dos amigos. Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino, y en la jura de bandera del muchacho se la dio con dos amigos. Hala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Hala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Hala tu cuerpo alegría Macarena. Persze, észtáncot is tanultunk. Üle voolan veidi ära paneb pahaks ja tahtmatult ma ehmatun, kui ütleb pöö. Pea sinu kleidi sisse mässida ma tahaks ja mängida, et kätte jõudnud on öö. Siis tantsime kõik kaerajaani jalgalla ja kleidid maani tulge viime. Tantsima kõik kaerajaani, kuni siis kõrgelt taevalaini tõuseb päike. Käigu pealt võin välja mõelda muinasjutte, kord ennast kelmis seal ei saanudki 12 ja sinu kampsun ilma loendan karvatutte. Nii veidi kohmetun kaeme teineteist ja siis tantsime kõik kaerajaani jalgalla ja kleidid maani tulge viime. Tantsima kõik kaerajaani, kuni siis kõrgelt taevalaini tõuseb.
Reggel kimentünk a városba sétálni, megebédeltünk, megnéztük az észt-orosz határt is, majd busszal visszamentünk a fővárosba. Hoolin ma, teid siin ju kohtan taas, jutud on rääkida, uni peab nüüd ootama. Kõik, kellest hoolin ma, teid siin ju kohtan taas, hinged saab avada, südamesse vaadata. On nii täiuslik see, koos siin oleme, soovida, mis veel oleks liialt tahne. Február 24-én bementem a városba, ahol az ország függetlenségének 101. évfordulóját ünnepelték. Sõpru on üks või kaks, lööge plaksu üheskoos. Mitte midagi ei maksa, üks väike plaks, tuju tõuseb vaid ja ongi kogu moos. Nem fogjátok elhinni, de megint utazásra került a sor a fogadószüleim jóvoltából, ami a legjobbkor jött, ugyanis már kezdett sok lenni az észtországi tartózkodásomból, és szükségem volt valami új lendületre, és hát mi más adjon új lendületet, mint egy kis légkörváltoztatás. Így aztán a következő 8 napot Cipruson töltöttem. Απ' τα γνωστά μου δεν θέλω τίποτα να πάρω. Ciprus egy gyönyörű hely, és igazi felüdülés volt az ottani 22 fok az észtél után. Páfoszra érkeztünk, ahol megnéztük a parton található páfoszi kastélyt, amelyet eredetileg bizánci erődként építettek a kikötő védelmére valamikor a 13. század előtt. A kastély mellett az archeológiai múzeum található, ahol sírok, villák és római kori mozaikok is találhatóak. Ellátogattunk a királyok sírjaihoz, melynek története időszámításunk előtt 4. századig nyúlik vissza, amikor ez a hely a papi arisztokraták és magasrangú tisztviselők sziklájába vájt földalatti temetkezési helye volt. Az este folyamán pedig kimentünk a partra sétálni, majd pedig beültünk egy helyre, és egy jó kis forró csokival koronáztam meg a napot. Másnap autóba ültünk, és elmentünk az Afrodité fürdőjéhez, ami talán az egyik legszebb látványosság volt számomra az egész szigeten.
A görög mitológia szerint az ókori görög istennő Afrodité itt találkozott a szerelmével, Adonisszal, aki vadászat közben megállt inni a forrásnál, és amint ivott a vízből, egyből beleszeretett Afroditéba. Található itt egy gyönyörű erdei út, amit mi sem hagyhattunk ki. Elmentünk Nikóziába, mely az utolsó kettéosztott főváros a világon. A város egy nagyjából 50 méteres határsáv választja el egymástól, ahol ugyan vannak épületek, de nem nagyon laknak benne. Mindkét oldalon leellenőrizték az útlevelünket, és csak így engedtek át. A város másik fele a török részre esik, és erősen lehetett érezni, hogy ez valami teljesen más, mint a másik oldal. Nem éreztem valami biztonságosnak a helyet, ennek ellenére egy kamerával besétáltam egy mecsetbe, aztán pedig találtunk egy helyi étkezdét, ahol egy idős néni készítette az ételt, úgyhogy ebédre valamilyen, gondolom én, helyi kaját ettünk. Ott létünk alatt sok kis faluban is megfordultunk. Ciprus érdekességei közé tartozik, hogy a sziget tele van macskákkal. Ez az egyedüli ország, aminek lobogójában benne van az ország térképe. És szinte mindenki beszél angolul itt, 20 féle orchidea él itt, az ország jelképe a muflon, a himnusza megegyezik Görögország himnuszával, valamint itt kezdődik Shakespeare tragédiájának, az Otellónak a története. Santo cigarro me catastrefis, que σαν τη στάχτη με σκορπάς. Σαν το αλκοόλ που με σουρώνεις, σαν σκουπιδάκι με πετάς. Σαν το τσιγάρο με καταστρέφεις, και σαν τη στάχτη με σκορπάς. Σαν το αλκοόλ που Korion régészeti maradványai, mely az ókorban a sziget egyik legfontosabb városi királysága volt, a leglátványosabb a szigeten, és az ásatások számos jelentős leletet feltártak az idők során. Az egykor virágzó királyságot végül elpusztította a 365-ben bekövetkezett súlyos földrengés. Található itt egy görög-római színház, amit a mai napig is használnak a nyári hónapokban.
visszafelé úton is sok kis falut megnéztünk, és némelyikből egész klassz volt a kilátás. Elmentünk Limassolba is, mely egy nagyobb város a szigeten, aminek elég klassz kis partja van. Egyébként a helyiek nagyon kedvesek voltak, és ez egy igazi kikapcsolódás, remek helyszíne. Στην πόρτα σου για σε μείνουν, το για σε μείνει στην πόρτα σου για σε μείνουν. Ήρθα να το κλαδέψω, όχι για βρύ μου, και νόμισε η μάνα σου για σε μνήμου, και νόμισε η μάνα σου για σε μνήμου. Limassolban hatalmas ünnepség bontakozott ki a délután folyamán, aztán mivel a fogadószüleimet nem annyira érdekelte ez a dolog, ezért egyedül visszamentem a városba, ahol éppen akkor rendezték meg a Limassoli Farsangi Fesztivált, amikor mindenki énekelt, meg kiabált furcsa ruhákban. Elég klassz volt ott lenni és végignézni ezt az estét.